Mindenkinek az életében eljön az a pillanat, amikor el kell búcsúzni egy szeretett hozzátartozójától. Itt a földi világban sajnos senki sem halhatatlan, de a toradzsák kicsit másképp gondolják ezt. Ők egy darabig együtt élnek a halottaikkal. Indonéziáról a legtöbb embernek talán a meseszép üdülőhely Bali jut az eszébe. Csodás tengerpartok, reggenő hőség és szikrázó napsütés. De van egy különös vidék fenn a Sulawesi hegyek között, amit csak nagyon kevesen ismernek. Ez a környék Toradja, ahol teljesen máshogy gondolkoznak a holtak és az élők közötti kapcsolatról. Itt ugyanis, ha valaki meghal, azt nem temetik el azonnal. Van, hogy akár évekig együtt élnek a halott családtagjaikkal. Az ő hitük szerint minden emberben egy lélek lakozik, aki tovább él, ha a test meg is hal. Ez a lélek a túlvilágon fog tovább létezni, és ahhoz, hogy ez a lélek minél jobb életet élhessen oda át, még itt a földön a halott családtagjének kell gondoskodnia róla. Minden elhunytat a társadalmi rangjának megfelelő pompás szertartással kell elbúcsúztatni. Amíg nem sikerül összegyűjteni az ehhez szükséges javakat, addig a rokonok együtt élnek a halottal. Ez bizony a legszegényebb családoknál akár évekbe is telhet. A halott testét különböző módszerekkel tartósítják, hagyományos természetben megtalálható anyagokkal, illetve a modern orvostudomány vegyszereivel ötvözve. Miután a kvázi konzerválás megtörtént, a halottat a legszebb ruhájába öltöztetik, és a lakásban az ő kedvenc helyére ültetik. Ugyanolyan szeretettel látják el, mintha még mindig élne. Minden nap beszélnek hozzá, megérintik, megölelik, sőt, étellel, itallal, cigarettával kedveskednek számára. A temetési szertartás további szakaszában már nyitott koporsóba helyezik a halottat, és így élnek velük. Míg eközben a barátok, rokonok, ismerősök látogatják, de már ekkor nagyban készülnek a végső, minél pompásabb temetési szertartásra. A szertartások igazi ünnepségnek számítanak. Nem ritkán több száz fő vagy egy közismertebb vezető ember temetésén akár több ezer ember is megjelenhet. Ezért is kerülnek hatalmas mennyiségű pénzbe az ilyen szertartások, hiszen ilyenkor az elhunyt családtagjai vendégelik meg a temetésre érkezőket. Mindenki a legszebb ruhájába öltözik fel, és a falu központi helyén gyülekeznek. Majd harangszó jelzésére megkezdődik a szertartás utolsó része. Az esemény legvártabb része az, ahol állatokat áldoznak fel az elhunytak tiszteletére. Kezdetnek malacokat, akik egy bambuszrácsva kötözve várják a végzetüket. Ők igazán egyfajta ajándéknak számítanak a vendégek részéről. Az oldalukon festékkel jelölik meg, hogy kitől kapják őket, mint nálunk a koszorún egy szépen írott szalag. A legnagyobb áldozat a halott számára hitük szerint a vízibölény. Ahhoz, hogy a halott lelke megérkezzen a túlvilágra, a vízibivajok erejére van szüksége. Minél többet áldoznak fel belőlük, annál könnyebben érkezik meg a lélek a túlvilágra, és annál jobb dolga lesz oda át. A leggazdagabbak temetésén több tucat vízibölénynek vágják el a torkát és véreztetik ki. A legtehetősebb családoknál nagyon ritka albínó vízibölényeket áldoznak fel, aminek az ára állatonként nagyjából 2 millió forintnak megfelelő indonéz rúpia. A lemészárolt állatok húsa azonban nem vész kárba. Abból a vendégsereg egy pompás fesztivál keretében lakmározik. Manapság már igazi látványosságnak számít. Rengeteg turista látogat el egy ilyen esemény megnézésének a céljából. Az ott élő helyiek gyakorlatilag üzletet építettek ezekre a szertartásokra. A toradzsák a halottaikat az értéktárgyaikkal együtt szokták eltemetni. Viszont pont ebből kifolyólag náluk nagyon gyakori volt a sírrablások száma. Ezért a holtaikat magas sziklafalakba vájt üregekbe helyezik el végső nyugovásra.
Minden ilyen kivált üreg előtt egy fából faragott bábú emlékeztet a halottra. A gyermekek temetése eltér a felnőttekétől. Azok a gyermekek, akiknek a foguk még nem nőtt ki a haláluk előtt, azokat élő fák törzsébe vésett odukba helyezik el. Hitük szerint ezek a halott gyermekek így együtt nőnek a természettel. Nos, ők voltak a toradzsák, akik együtt élnek a holtaikkal, és teljesen más szokások szerint vesznek végső búcsút tőlük, mint mi, európai keresztények. Remélem tetszett ez a videó, ha igen, kérlek oszd meg és iratkozz fel. Hamarosan újabb videóval érkezek, addig is sziasztok!